Emelik a harckészültséget a honvédségen belül, ezt az új vezérkari főnök mondta az állami tévében. Böröndi Gábor szerint egy hadsereget arra kell felkészíteni, hogy sikeresen tudjon megvívni egy háborút. A DK elfogadhatatlannak és veszélyesnek tartja a vezérkari főnök kijelentéseit. Olyan készültségi állapotba hozzuk ezt a magyar honvédséget, hogy készen legyen arra, amire rendeltetett, ha szükséges Magyarország érdekében háborút vívni. Böröndi Gábort egy hete nevezték ki a honvéd vezérkar élére, miután elődjét váratlanul leváltották. Az elmúlt években azonban igen gyorsan cserélődtek a katonai vezetőke pozícióban. Böröndi most az állami tévében hosszabban értékelt. Korábban, amikor a hagyományos hadviselésre készültünk fel, akkor ezek a mindennapunk része volt. Ez bizonyos szempontból megkopott ez a tudás, ezt kell visszaraknunk. Kis Benedek József szerint az orosz-ukrán háborúban annyi új hadműveleti elemeket alkalmaznak, amelyeket be kell építeni a magyar honvédség kiképzési rendszerébe. Le vagyunk maradva a haditechnikai eszközök új rendszerbeállításával kapcsolatban, mert a hadseregünk rendkívül elmaradott volt, de hát mindenképpen figyelembe kell venni, és ezek teljesen új dolgok, azokat a tapasztalatok, amit nap mint nap érkeznek az ukrán frontról. Böröndi Gábor az interjúban arra is kitért, hogy a világ most borotva élen táncol egy lokális háború és a világháború között. 1939-ben a német-lengyel háború lokális háborúnak indult, és mi lett a vége? Nem fogták meg, ha fogalmazhatok így időben, békefolyamattal azt a eszkalációt, és elvezetett a második világháborúig. A Híradónk által megkérdezett történés szerint pontatlan ez a párhuzam. Semmiképpen se lehetett ezt egy lokális háború, annál is kevésbé, hogy a szovjetekkel akkor már németek megállapodást kötöttek, tehát lehet azt is tudni, hogy a szovjetek is meg fogják szállni már a Lengyelország másik részét, tehát ez semmiképpen sokkal bonyodalmasabb volt, sokkal több ország részvételével zajlottak az akkori események. Vadai Ágnes a vezérkari főnök kijelentéseit egészen elképesztőnek tartja, hozzátéve, hogy szerinte Böröndi alkalmatlan a tisztség betöltésére. Az interjúból világosan látszott, mert amiket ő elmondott, hogy a hadsereg ilyen pillanatban nincs megfelelő állapotban, sem országvédelmi, sem nemzetközi együttműködés szempontjából. Úgyhogy akkor föl lehet tenni a kérdést, hogy mi történt az elmúlt 13 évben a magyar honvédségben. Szerinte vezérkari főnökként a legfontosabb most az lenne, hogy a honvédségen belül stabilizálja ezt a mostani törékeny helyzetet.